Mielőtt elkezdenénk, lenne egy apró kérésem. Nagyon szeretném elérni az 1000 feliratkozót, mert ez egy hatalmas mérföldkő számomra. Kérlek, kattints a feliratkozás gombra. Neked ez csak egy kattintás, de nekem óriási motivációt jelent, hogy továbbra is új tartalmakat készítsek nektek. Szívből köszönöm mindenkinek. A Galaktikus Tanács hatalmas csarnokában 30 különböző idegenfaj hangja visszhangzott. Jack Harrison kapitány egyenesen állt, annak ellenére, hogy aprónak érezte magát. A földi védelmi flotta kék egyenruhája sokkal újabbnak és simábbnak tűnt, mint a többi delegátus díszes köpenyei és páncéljai. Emlékezz, mondta a parancsnoka, Liza Daniels, hogy barátokat szerezzünk, nem ellenségeket. Jack bólintott. A Föld mindössze 5 évvel ezelőtt fedezte fel a fénysebességnél gyorsabb utazást. Újoncok voltak ebben az űrközösségben. A legtöbb idegenfaj kíváncsisággal vagy közönyösséggel nézte az embereket. De a Vicari más volt. A Verkari küldöttség a terem túloldalán ült. Pikkelyes testük 2-szer magasabb volt, mint az embereké. 4 karjuk karmokkal végződő kezekben végződött. Jack tájékoztatva volt róluk. A Verari birodalom 15 csillagrendszert irányított, és katonai erejéről volt híres. A földi küldöttség felvonulhat, jelentette be a tanács szóvivője, egy zselészerű lény, amely egy gravitációs buborékban lebegett. Jack előrelépett, szíve gyorsan dobogott. Ez volt az emberiség hivatalos bemutatkozása a galaxisban. Hote hetente gyakorolta a beszédét. Tisztelt Galaktikus Tanács tagjai, kezdte Jack. A Föld barátságot és békés együttműködést kínál. Több idegenfaj elismerő hangokat adott ki. Néhányan még csápjaikat vagy szárnyaikat is összecsapták. De a Vicari nagykövete, Dratábornok csak sárga szemével bámult. Újak lehetünk a csillagok között, folytatta Jack. De az embereknek sok mindent kínálnunk kell. Művészetünket, tudományunkat, egyedi nézőpontunkat. Elég ebből az ostobaságból, szakította félbe Dratábornok. Fordítóeszköze úgy hangzott, mintha kavics lenne. Tanulmányoztuk a fajotokat. Nem vagytok mások, mint primitív főemlősök, akiknek szerencséjük volt a technológiával. Csend borult a teremsorra. Jack nyugodtan tartotta az arcát, még akkor is, amikor dühe a mellkasában emelkedett. Tisztelettel, tábornok, mondta Jack. Azért jöttünk ide, hogy kapcsolatokat építsünk, ne azért, hogy megsértsenek minket. A Vicari küldöttség nevetett. Csúnya hang volt. Azt hiszed, megérdemled a tiszteletet. Dratábornok felállt. Magasabb volt Jacknél. A népe történelmének nagy részét azzal töltötte, hogy egymást ölte apró földdarabok miatt. Erőszakosak, rövid életűek és gyengék vagytok. Jack mély lélegzetet vett. Hibákat követtünk el, igen, de tanultunk belőlük. Békét keresünk. Dratábornok közelebb lépett. Békét. A történelmetek azt mutatja, hogy még a szó jelentését sem ismeritek. A feszültség a teremben sűrű volt. Más idegen delegáltak idegesen figyeltek. Néhányan már hátráltak. Talán később folytathatnánk ezt a megbeszélést, javasolta Jack, megpróbálva diplomatikus lenni. Dratábornok lehajolt, amíg az arca csak centiméterekre volt Jackétől. Aztán valami váratlant tett. Közvetlenül Jack arcába köpött. A sűrű zöld folyadék lecsöpögött Jack arcán. Lassan letörölte, minden ösztönét leküzdve, hogy erővel válaszoljon. A kultúrában, mondta Jack csendesen. Ezt rendkívül udvariatlannak tartanák. Amit Jack nem tudott, az volt, hogy a Verikuri kultúrában valakire köpni nem csak udvariatlanság volt. Ez a háború hivatalos kinyilvánítása volt. Drax tábornok elmosolyodott. A Verici birodalom nem tárgyal alacsonyabb rendű lényekkel. Hirtelen riasztók szólaltak meg az egész Conclave Hallban. Lisa Jack oldalára rohant. Kapitány, 3 ficari hadihajó jelent meg a hiperszintből. Támadják a hajónkat. Mielőtt Jack válaszolhatott volna, egy hatalmas robbanás rázta meg az állomást. A Conclave káoszba tört ki. Ez egy csapda volt, realizálta Jack. Megragadta a kommunikátorát. Minden földi személyzet, azonnal evakuáljatok. Ez nem gyakorlat. Ahogy a hajójuk felé rohantak, Liza zavartan nézett Jackre. Mi történt? Nem tettünk semmit, hogy provokáljuk őket. Jacknek nem volt válasza. Nem értette, hogy éppen egy háborúba keveredett a galaxis egyik legerősebb birodalmával. Amit a Vicari nem értett, az volt, hogy éppen háborút üzentek a ismert univerzum legveszélyesebb fajának. Hamarosan megtanulják a hibáikat. Drax tábornok büszkén állt a Vicari főparancsnokság előtt. Nagy képernyők mutatták a földi hajókon okozott károkat. A harci szoba ívelt fala vörös fénnyel világított,
amely visszatükröződött a pikkelyeiken. Az emberek soha nem látták jönni, hencegett Dra. Arcukon zavarodottság volt, nem félelem. Még azt sem értették, hogy háborúban állnak. Voss főparancsnok elégedetten kattintotta össze a karmait. Kiváló stratégia. Tábornok. A meglepetés eleme nagy előnyt biztosít számunkra. A főparancsnokság 7 tagja egy kerekasztalnál ült. Ők voltak a birodalom legbefolyásosabb vicariai. Mindegyik hatalmas flottákat és hadseregeket irányított. Mutassák meg, mit tudunk ezekről az emberekről, parancsolta Voss. Egy hologram jelent meg az asztal közepén. Emberi anatómiát mutatott. 2 kar, 2 láb, puha test természetes páncél nélkül. Ahogy láthatják, mondta Dra tábornok, az emberek fizikailag gyengék. Nincsenek karmaik, nincs mérgük, és rosszak az érzékeik. Alacsony gravitációjú bolygójuk csontjaikat törékennyé teszi a mieinkhez képest. Mégis sikerült űrrepülést fejleszteniük, jegyezte meg Zera parancsnok, az egyetlen nő a tanácsban. Dra elutasítóan legyintett. Tiszta szerencse. Tudományos fejlődésük kaotikus és tervezetlen volt. Véletlenek sorozatán keresztül botlottak bele a fénysebességnél gyorsabb utazásba. Mi a helyzet a fegyvereikkel? Kérdezte egy másik parancsnok. Alapvető energiafegyverek. Semmi olyat, amit még nem láttunk, válaszolta Dra. Hajóik rosszul páncélozottak. Elloptuk a katonai adatbázisukat. Taktikáik egyszerűek és kiszámíthatóak. A találkozót egy fiatal tiszt szakította félbe, aki berohant. Mélyen meghajolt, mielőtt megszólalt. Főparancsnok, üzenetet kaptunk a földről. Kormányuk azt kérdezi, miért támadtuk meg a hajóikat. Azt állítják, nem értik, mi provokálta ki őket. A főparancsnokság együtt nevetett. Kellemetlen, durva hang volt. Ártatlanokat játszanak, mondta Voss. Milyen mulatságos. Készítsek egy válaszüzenetet? Kérdezte a fiatal tiszt. Nincs szükség válaszra, mondta Drax. Következő támadásaink egyértelművé teszik szándékainkat. Az űr egy másik részén William Reeves admirális a Föld Egyesített Védelmi Tanácsa előtt állt. A terem tele volt a Föld minden nagy nemzetének képviselőivel. A támadás provokálatlan volt, magyarázta Reeves. Harrison kapitány diplomáciai protokollt követett, amikor a Kerry hirtelen tüzet nyitott. Hány áldozat volt? Kérdezte a tanács elnöke. 27 halott, 15 sebesült, válaszolta Reeves. Hangja szűk volt a dühtől. A vikari kifejezetten a motorjainkat célozta meg, hogy megakadályozzák a menekülést. Ez nem félreértés volt. Ez egy tervezett csapda volt. Liza Daniels előrelépett. Egyenruhája még mindig véres volt a sebesültek segítéséből. Az intelligencia fontos dolgot fedezett fel, mondta. A Verarii már megkezdték a külső gyarmataink támadását. Az Alpha Centauri melletti kutatóállomást 1 órával ezelőtt érték el. Rémület töltötte be a termet. A kutatóállomás elsősorban civil tudósokból és családjaikból állt. Áldozatok? Kérdezte valaki remegő hangon. 342 megerősített halott, válaszolta Liza csendesen, köztük 86 gyermek. Csend borult a teremsorra. Aztán a tanács elnöke megszólalt. Reeves admirális, mit javasol? Reeves kiegyenesítette a hátát. A vikari egyértelműen háborút akarnak. Minden kommunikációs kísérletet figyelmen kívül hagytak. Azt javaslom, adjuk meg nekik pontosan, amit kérnek. De az birodalmuk hatalmas, tiltakozott az egyik tanácstag. 15 csillagrendszerük van, több 100 hadihajójuk. Mi alig 3 bolygón létesítettünk gyarmatokat. A számok nem mondanak el mindent, mondta Reeves határozottan. A Verarii azt hiszik, tudják, mire képesek az emberek. Tévednek. Milyen választ küldjünk nekik? Kérdezte az elnök. Reeves egy pillanatig gondolkodott. Valami egyszerűt, valamit, amit később megértenek, amikor már túl késő lesz. Szünetet tartott. Küldjék el ezt az üzenetet. Reeveset, küldjék el ezt az üzenetet. Nagy hibát követtek el. A harci szobájában Voss főparancsnok megkapta az emberi üzenetet. Elolvasta és nevetett. Nézzék ezt a szánalmas fenyegetést, mondta a parancsnokainak. Ezek az emberek azt hiszik, hogy ellenállhatnak birodalmunk erejének. Bárcsak tudná, mi következik. Az emberi történelemben először a Föld egységesen állt. A kutatóállomás elleni támadás mindent megváltoztatott. Az ősi ellenségek szövetségesekké váltak. A határok, amelyek évszázadok óta megosztották a nemzeteket, most semmit sem jelentettek. Susan Blackwood parancsnok a földi védelmi főhadiszállás képernyőfalára bámult. Szemei vörösek voltak az alvás hiányától. A testvére azon a kutatóállomáson volt.
Növénykutató volt, idegen növényeket tanulmányozott. Most eltűnt. Parancsnok, az Egyesült Földi Flotta összeállt, mondta a segédje, Greg Foster hadnagy. Susan bólintott. A főképernyőn több száz hajó gyűlt össze a föld körüli pályán. Néhány régi katonai hajó volt. Mások civil hajók voltak, amelyeket sietve fegyverekkel szereltek fel. Nem volt sok a Ferrari flottához képest, de ez csak a kezdet volt. Mi a helyzet a Project Awakening-gel? Kérdezte. Greg ellenőrizte a táblagépét. A szunnyadó védelmi rendszerek első hulláma online van. A frakari nem tudnak róluk. Susan megengedett magának egy kis mosolyt. Évtizedekig a föld nemzetei eltitkolták egymás elől legfejlettebb fegyvereiket. Most ezeket a titkokat megosztották és együtt telepítették. És a SAM harcrendszerek készen állnak, válaszolta Greg. Azokat nem tettük bele a Ferrari által ellopott hivatalos katonai adatbázisba. Fogalmuk sincs, mi következik. Az űr egy másik részén egy verikuri felderítő hajó szokatlan jelet észlelt. Követték egy kis emberi hajóhoz, amely sérültnek tűnt. Készüljenek a beszállásra, parancsolta Krell kapitány. Fogjanak el foglyokat kihallgatásra. A vikari katonák fegyverekkel a kezükben berohantak az emberi hajóba. 5 emberi legénységet találtak, akik azonnal felemelték a kezüket és megadták magukat. Most a Ferrari birodalom foglyai vagytok, jelentette be a furkeri vezető. Az ellenállás hiába való. Az emberek egymásra néztek. Aztán valami váratlan történt. Ahelyett, hogy megadták volna magukat, az emberek rejtett fegyverekkel támadtak. Hevesen harcoltak, annak ellenére, hogy túlerőben voltak. Krell kapitány hitetlenkedve nézte, ahogy katonái jelentik a csatát. Miért nem adják meg magukat? Nem nyerhetnek. Amikor az utolsó ember is elesett, a Ferrari átkutatták a hajót. Valami furcsát találtak. A hajó motorja felrobbantásra volt beállítva. Az emberek azért harcoltak, hogy időt nyerjenek. Ha a vikari nem fedezték volna fel, a robbanás mindkét hajót elpusztította volna. Ez nem értelmes, mondta Krell. Miért választanák a halált a fogság helyett? A Ferrari hazájában egy idős idegen, Ze professzor találkozót kért a főparancsnoksággal. Nem volt Ferrari, hanem Galerion, egy hosszú életéről és a galaktikus történelem kiterjedt ismeretéről ismert faj. Figyelmeztetnem kell önöket ezekről az emberekről, mondta Ze professzor. Hangja vékonynak tűnt az öregségtől. 1000 fajt tanulmányoztam. Az emberek mások. Dratábornok nevetett. Miben mások? Gyengék és primitívek. Tanulmányozták a történelmüket? Kérdezte a professzor. Az emberek ezernyi háborút vívtak egymás ellen, olyan fegyvereket fejlesztettek ki, amelyek elpusztíthatják saját bolygójukat. Többször is túléltek olyan katasztrófákat, amelyeknek véget kellett volna vetniük civilizációjuknak. Az ősi történelem, utasította vissza Voss főparancsnok. Jelenlegi hadseregük nem ér fel a miénkhez. Nem értik, ragaszkodott Ze professzor. Az emberek nem a jelenlegi fegyvereik miatt veszélyesek, hanem azért, mert gondolkodnak. Hihetetlenül alkalmazkodóak. Amikor erősebb ellenséggel néznek szembe, kevésbé, nem pedig veszélyesebbé válnak. A főparancsnokság figyelmen kívül hagyta figyelmeztetéseit. Nevettek az öreg professzor félelmein. Eközben Blackwood parancsnok egy kis csapatot vezetett egy vikari támaszpontra, ahol emberi foglyokat tartottak fogva. A hajója apró és gyors volt, úgy tervezték, hogy elkerülje az észlelést. Emlé. Amint az ellenséges tűz eltalálta a mellettük lévő falat, Susan körbenézett a körülöttük lévő idegen technológián. Elméje gyorsan dolgozott, mintákat és lehetőségeket látva. Van egy ötletem, mondta. De hangos lesz. Nagyon hangos. 2 órával később a Ferrari előőrs lángokban robbant fel, miközben Susan csapata az összes fogollyal megszökött. A Ferrari saját védelmi rendszereit fordították ellenük. Amikor a rajtaütés híre eljutott a Ferrari főparancsnokságra, a nevetés elmaradt. Először lopakodott be a kétség. Talán ezek az emberek veszélyesebbek, mint amilyennek látszanak. Alex Carter hadnőgy a biztonságos tárgyalóteremben idegen szövetségesek egy csoportja előtt állt. 3 faj titokban felvette a kapcsolatot a földdel, segítséget ajánlva a furkari ellen. Kisebb hatalmak voltak, akik évek óta szenvedtek a furi agressziótól. Mielőtt a stratégiát megvitatnánk, Alex azt mondta, meg kell értenetek, kivel szövetségre léptek. Meg kell értenetek az embereket. Megérintett egy vezérlőpanelt. Képek jelentek meg a falon. Ősi emberi harcosok lándzsákkal, középkori lovagok páncélban, modern katonák puskákkal. Az emberek egész történelmünk során háborúztak, magyarázta Alex.
Nem csak fenyegetések ellen, hanem egymás ellen is, földért, erőforrásokért, eszmékért. Az idegenek csendben néztek. Egyikük, egy Kiri nevű kékbőrű diplomata, egy csápot emelt fel. Ez nem egyedi, mondta Kiri. Sok faj háborúzik. Alex bólintott. Igaz, de az emberek olyan módon tökéletesítették a háborút, ahogyan a legtöbb faj soha nem képzelte. Tudománnyá tettük. Újabb képek jelentek meg. Ősi harci alakulatok, dzsungelben rejtőzködő gerilla harcosok, modern különleges erők kiképzése. Amikor a verkari megtámadtak minket, azt várták, hogy a galaktikus hadviselési konvenciók szerint harcoljunk. Alex folytatta. Azt várták, hogy nyílt űrben találkozzunk a flottáikkal, hogy kiszámítható mintákat kövessünk. Az egyik idegen, egy Dex nevű hüllőszerű lény, idegesen kattintott a fogával. És ti nem? Alkalmazkodunk, válaszolta Alex egyszerűen. Egész történelmünk során, erősebb ellenségekkel szemben az emberek megtalálták a módját az esélyek kiegyenlítésének. Olyan taktikákat fejlesztünk ki, amelyek némelyek számára tisztességtelenek, de számunkra hatékonyak. Eközben egy távoli csillagrendszerben egy magányos emberi romboló, a Defiant egy 3 hadihajóból álló Verikuri járőr felé közeledett. A Verari hajók nagyobbak és nehezebben felfegyverzettek voltak. Megláttak minket, jelentette a Defiance szenzoros tisztje. Körülvesznek minket. Frank Martinez kapitány nyugodtan bólintott. Pont ott, ahol akarjuk őket. Kezdődjön a trójai akció. A Defiant segélyjelet küldött, sérültnek és sebezhetőnek tűnt. A Vericiári hajók közelebb jöttek, vágyva egy könnyű zsákmányra. Hatótávolságon belül vannak, mondta a fegyveres tiszt. Most, parancsolta Martinez. A Defiant hirtelen több tucatnyi apró tárgyat bocsátott ki. Törmeléknek tűntek, de mindegyik erőteljes robbanószert tartalmazott. Ugyanakkor a hajó motorjai teljes erővel tüzeltek, gyorsabban távolodva, mint ahogy a Vikari várták. A Verikuri parancsnok nevetett. Elmenekülnek és szemetet dobnak maguk mögé. Szánalmas. Aztán a szemét felrobbant. A robbanások láncreakciót hoztak létre az FCI hajó saját fegyverrendszereivel. Mindhárom hadihajó elpusztult. A Defiant sem élte túl. Martinez kapitány és legénysége tudta, hogy ez egy egyirányú küldetés. Ennek ellenére önként jelentkeztek. Visszatérve a szövetség tárgyalására, Alex megmutatta a csata felvételeit. Egy emberi hajó 3 vari főhajóért, mondta halkan. Elfogadható cserének nevezzük. Az idegenek zavartnak tűntek. Így nem háborúztak a civilizált galaxisban. De a legénység elkezdte, Kiri önként jelentkezett. Alex befejezte, mert tudták, hogy áldozatuk hosszabb távon több életet ment meg. A Verari főparancsnokságon Voss főparancsnok az asztalra csapott. Hogyan jósolják meg a mozgásainkat? Követelte. Naponta változtatjuk a kódjainkat, mégis mindig egy lépéssel előttünk járnak. Dra tábornoknak nem volt válasza. A háború nem a tervek szerint haladt. Az emberek nem úgy harcoltak, mint bármelyik ellenség, akivel korábban találkoztak. Zex professzort meghívták, hogy beszéljen. Ezúttal figyeltek. Az emberek ragadozóként fejlődtek, magyarázta az öreg idegen. Csúcsragadozók a saját világukon. Megértik a ragadozó gondolkodást, mert maguk is ragadozók. Mit jelent ez? Kérdezte Zera parancsnok. Azt jelenti, hogy úgy gondolkodnak, mint ti, válaszolta X professzor. Meg tudják jósolni, mit fogsz tenni, mert megkérdezik maguktól, mit tennék, ha vadásznék. És aztán ennek megfelelően csapdákat állítanak. Először félelem villant fel a verkari főparancsnokság szemében. Akkor hogyan győzhetjük le őket? Kérdezte Voss főparancsnok. Ze professzor szomorúan megrázta a fejét. Attól tartok, már elkövettétek a legnagyobb hibát. Megöltétek a fiataljaikat. Minden verkari parancsnokra nézett. Nincs veszélyesebb a galaxisban, mint egy ember, aki védi a gyermekeit, vagy egy ember, aki bosszút áll értük. 6 hónappal a háború után a helyzet megfordult. A Vikari, akik gyors győzelemre számítottak, naponta veszítették el a területüket. Egyszer hatalmas birodalmuk zsugorodott, ahogy az emberek több fronton is előre nyomultak. Maria Vázquez őrmester tökéletesen mozdulatlanul feküdt a Nexus 7 bolygó magas lila füvében. A gyarmatot 3 hónapja Verari ellenőrzés alatt tartották. Maria és csapata 5 napja volt a földön, alig aludtak, figyeltek és vártak. Célpont konvoj közeledik, súgta Ryan Lee őrmester a biztonságos kommunikációs csatornájukon. 6 jármű, 22 katona a számításom szerint. Vettem, válaszolta Maria. Utoljára ellenőrizte a fegyverét.
Mindenki a helyén. Emlékezzetek, keményen és gyorsan támadunk. Ami ezután következett, az nem volt tisztességes küzdelem. A verici soha nem látták jönni a támadást. Maria csapata tanulmányozta a járőr mintáikat, azonosította a gyengeségeiket, és a tökéletes pillanatban csapott le. Perceken belül a konvoj megsemmisült, és az emberi csapat eltűnt a vadonban. Ugyanez a jelenet játszódott le több tucat megszállt világon. Kis emberi csapatok hatalmas károkat okoztak, mielőtt eltűntek. Egy vikari parancsnoki hajón Gorn tábornok aggodalommal tekintette át a jelentéseket. Hogyan csinálják ezt? Követelte hírszerzési tisztjétől. Ezek az emberek napok óta a földön vannak pihenés és utánpótlás nélkül. Csapataink rendszeres szüneteket és étkezést igényelnek. Az emberek csak mennek tovább. A hírszerzési tiszt elővett egy elemzést az emberi fiziológiáról. Valami nyugtalanítót tanultunk az emberekről. Olyan lényekként fejlődtek, akiket kitartó vadászoknak neveznek. Mielőtt fegyvereik lettek volna, üldözték a zsákmányt, amíg az kimerültségtől össze nem esett. Mit jelent ez ránk nézve? Kérdezte Gorn. Azt jelenti, hogy sokkal tovább tudnak harcolni, mint csapataink kimerültek. Napokig képesek alvás nélkül működni, és még mindig képesek összetett küldetéseket végrehajtani. Gorn tábornok hitetlenkedve bámulta az adatokat. Egyetlen Fury sem tudott volna pihenő ciklusok nélkül működni. Biológiajuk egyszerűen nem tette volna lehetővé. Az űr egy másik részén idegen tudósok és antropológusok gyűlése zajlott. Azért gyűltek össze, hogy megvitassák a meglepő emberi katonai sikert. A legfigyelemre méltóbb dolog az emberekben, mondta dr. Plex, egy vezető zenoiológus. Nem a technológiájuk, hanem az alkalmazkodó képességük. Minden találkozásból tanulnak. Példákat mutatott a csoportnak a háború elején elfogott emberi felszerelésekről a jelenlegi verziókhoz képest. Látják, hogyan módosították páncélzatukat az első kapcsolat után a Trauri fegyverekkel. Javították pajzsaikat, hogy ellensúlyozzák a hordozó energiajelzéseket, és fegyvereik most kihasználják a hordozó hajótervek gyenge pontjait. Milyen gyorsan hajtották végre ezeket a változtatásokat? Kérdezte az egyik megfigyelő. 7, válaszolta dr. Plex. Nem évek vagy évtizedek, mint a legtöbb fajnak szüksége lenne az ipari bázisuk teljes átirányítására a háborús termeléshez kevesebb, mint egy hónap alatt. Visszatérve a vikári főparancsnokságra, Voss főparancsnok szembenézett a valósággal. A háború a jelenlegi formájában nem volt megnyerhető. Békeszerződést kell kötnünk, mondta parancsnokainak. Felajánlhatjuk a háború előtti határok visszaállítását. Az emberek soha nem fognak beleegyezni, mondta Zera parancsnok. Folyamatosan előre nyomulnak. Ennek ellenére a Verari békeajánlatot küldött a földre. Meglepődtek, amikor Reeves admirális beleegyezett a találkozóba. A korábbi határok visszaállítását ajánljuk, mondta a vikari diplomata. Minden ellenségeskedés megszűnik. Reeves admirális türelmesen hallgatott. Amikor a vikari befejezte a beszédet, előrehajolt. Ez 6 hónappal ezelőtt elfogadható lett volna, mielőtt megtámadták volna a civileket, mondta nyugodtan. Most feltétel nélküli megadást és teljes jóvátételt követelünk a hazugságaitokért. A vicari diplomata megdöbbent. De ez elpusztítaná az birodalmunkat. A népünk mindent elveszítene. Ezt kellett volna meggondolnotok, mielőtt elkezdtétek ezt a háborút, válaszolta Reeves. A hangja nem volt dühös, csak tényközlő. Hadat üzentetek az emberiségnek. Most végig fogjátok látni a végéig. Amikor a vikari főparancsnokság megkapta ezt a választ, nem tudták felfogni. Történelmükben mindig elfogadták az észszerű kompromisszumokat. Az emberi követelés a teljes győzelemre túlzottnak és szükségtelennek tűnt. Ha nem fogadják el az észszerű feltételeket, jelentette ki Voss főparancsnok, akkor az emberek fenyegetést jelentenek magára, a galaktikus békére. El kell őket pusztítani, bármi áron. Vanskampika, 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 Vanskampika. Amit a viceri nem értett meg, hogy az embereknek volt egy olyan tulajdonságuk, amellyel egyetlen más faj sem találkozott korábban.
Az abszolút elutasítás, hogy feladják, az esélyektől függetlenül. A Vickery indította el eddigi legkétségbeesettebb támadását. Egy hatalmas flotta ugrott be a Föld naprendszerébe, megkerülve a külső védelmi vonalakat. Céljuk maga a Föld volt. Ha képesek lennének csapást mérni az emberi otthonvilágra, talán megtörhetnék a szellemüket. Olivia Wright parancsnok kapta az értesítést a Sziklás hegység mélyén elrejtett földi védelmi főhadiszálláson. Vörös figyelmeztető lámpák villogtak minden képernyőn. Fritzeri flotta észlelve jelentette az AI felügyelőrendszer. 214 hadihajó. Becsült idő a föld körüli pályára 6 óra. Olivia arca nyugodt maradt, miközben megnyomta a vészhelyzeti adásgombot. Hangja most elérte az összes emberi települést a naprendszerben. Itt Wright parancsnok. A földi védelmi protokoll sárkány most aktív. Ismétlem, sárkány most aktív. A Földön és az egész naprendszerben az emberek gyakorlott hatékonysággal mozogtak. Ez nem pánik volt. Ez felkészülés volt. Hónapok óta minden ember kiképzett erre a lehetőségre. Pályán a polgári űrállomások átalakultak. Rejtett fegyverrendszerek kerültek elő a közönséges szerkezeteknek tűnőkből. Bányászati hajók katonai pajzsokat fedtek fel. Még az utasszállító hajók is meglepetésszerű védelmet hordoztak. A föld felszínén az emberek föld alatti menedékházakba költöztek. De ezek nem csak búvóhelyek voltak. Minden menedékház gyártó berendezéseket tartalmazott. A teljes emberi lakosság most a háborús erőfeszítések részét képezte. A Verari flotta magabiztosan közeledett. Érzékelőik észlelték a föld hivatalos katonai erőit, amelyek gyülekeztek, hogy találkozzanak velük. Az emberi flotta sokkal kisebb volt, csak 48 hadihajó. Ez egy dicsőséges győzelem lesz, mondta Krell flottatenger nagy tisztjeinek. Siralmas védelmüket összetörjük, és addig bombázzuk a városaikat, amíg meg nem adják magukat. Amit a Verari nem tudott, az az, hogy a Föld a háború első napja óta készült erre a pillanatra. A hivatalos flotta csak a védelmük látható része volt. Ahogy a Verari belépett a Föld körüli pályára, Wright parancsnok újabb parancsot adott. Aktiválja az alvó sárkányt. Hirtelen több ezer tárgy jött életre a naprendszerben. Aszteroidák, amelyek valójában álcázott fegyverplatformok voltak, műholdak, amelyek erőteljes energiafegyvereket tartalmaztak, még űrszemét is, amely okos aknáknak bizonyult. A Vickery flotta minden irányból támadás alatt találta magát. Mi történik? Kiáltotta Krell flottatengernagy, miközben zászlós hajója több becsapódástól megrázkódott. Honnan jönnek ezek a támadások? A taktikai kijelzőjén másod. A teherhajók teljes sebességgel nekimentek a vicari hadihajóknak. A személyszállító hajók feláldozták magukat, hogy megvédjék a katonai hajókat. Egy Reri kapitány rémülten nézte a képernyőn keresztül, ahogy egy emberi bányászati hajó, amelyet egyértelműen nem katonák, hanem egyszerű munkások irányítottak, szándékosan összeütközött cirkálója motorjaival. Ezek az emberek őrültek, mondta a másodtisztjének. Civilizációkat áldoznak fel. Ez ellentmond minden galaktikus háborús egyezménynek. Amit nem értett, az az volt, hogy az emberek számára nem volt különbség katonai és polgári között. Amikor az otthonukat fenyegették, minden ember védelmezővé vált. Az ő parancsnoki központjában Olivia hideg hatékonysággal koordinálta a csatát. A képernyőkön látszott, ahogy a Feri flotta szétszakad. Az eredeti 214 hajóból kevesebb, mint 50 maradt, mindössze 2 óra után. Visszavonulnak, jelentette taktikai tisztje elégedetten. Olivia bólintott. Hagyjunk néhányat elmenekülni. Azt akarjuk, hogy elmondják a többieknek, mi történt itt. Ahogy a túlélő Verari hajók elmenekültek a naprendszerből, félelmetes történeteket vittek magukkal. Az emberek nem csak a hadseregükkel harcoltak. Egész civilizációjuk fegyver volt. Ze professzor találkozott a megmaradt Ferri főparancsnokság tagjaival. Több szék üresen állt. Tulajdonosaik azoknak a hajóknak a fedélzetén voltak, amelyek elpusztultak a sikertelen földtámadás során. Most már értitek? Kérdezte halkan az öreg idegen. Az emberek nem csak fegyvereket használnak. Fenyegetés esetén fegyverré válnak. Mindegyikük. Egész társadalmuk átalakul. Voss főparancsnok hitetlenkedve bámulta a csatáról szóló jelentéseket. Egyetlen faj sem, amellyel valaha találkoztak. Így harcolt. Keményebben kell visszacsapnunk. Ragaszkodott, bár kevesebb meggyőződéssel, mint korábban. Ze professzor szomorúan megrázta a fejét. Attól tartok, felébresztettél valamit, amit nem lehet megállítani. Az emberek most eljönnek érted, Tuvik, és nem fognak kegyelmet mutatni.
Reeves admirális a zászlóshajó az Invincible hídján állt. A hatalmas képernyőn emberi hadihajók százai látszottak felvonulva. Ez volt a legnagyobb flotta, amit az emberek valaha építettek. Minden hajó jelentette, hogy készen áll, mondta az admirális a kommunikációs tisztjének. Reeves bólintott. Kezdjék meg az ugrási sorozatot. Cél. Vickery Prime. Az emberi flotta eltűnt a hiperűrben, a Fkari terület szívébe tartva. A végső offenzíva megkezdődött. Eric Russell kapitány egy 12 fős különleges műveleti katonából álló csapatot vezetett. Hajójuk apró volt, úgy tervezték, hogy elkerülje az észlelést. Míg a fő flotta közvetlenül a vikuri erőket támadta, Eric csapatának más küldetése volt. Csak egy esélyünk lesz erre, mondta Eric a csapatának, miközben megközelítették Vickery Prime-ot. A mi feladatunk az, hogy behatoljunk a császári palotába, és megszerezzük a katonai parancsnoki kódokat. Másodtisztje, Sofia Garcia hadnagy tanulmányozta a célpont holografikus térképét. A biztonság extrém lesz. Az egész bolygó magas készültségben van. Ezért nem számítanak arra, hogy egyenesen a fővárosba szállunk le, válaszolta Eric komor mosollyal. Néha a legmerészebb lépés a legbiztonságosabb. Hajójuk a Vickery védelmi vonalán keresztül lopakodott, egy teherhajó árnyékában rejtőzve. Egy ipari zónában szálltak le, és gyorsan karbantartó munkásoknak álcázták magukat. Eközben az emberi flotta a hiperűrből lépett ki a Verikuri rendszer szélén. Riasztók szólaltak meg minden verari katonai létesítményben. Emberi flotta észlelve, kiáltotta egy verari tiszt. Több mint 500 hadihajó. Voss főparancsnok nem tudta elhinni a látványt. 6 hónappal ezelőtt az embereknek alig volt 40 katonai hajójuk. Most több száz volt. Mindet úgy építették, hogy több fronton vívott háború közben. Hogyan lehetséges ez? Suttogta. Ze professzor, aki tanácsadóként maradt, halkan válaszolt. Próbáltam elmondani, amikor az emberek háborúra mozgósítanak, egész civilizációjuk átalakul. Minden gyár, minden erőforrás, minden ember az erőfeszítésnek szentelődik. A Vickery lakosság rémülten nézte, ahogy az emberi flotta közeledik otthonukhoz. Azt mondták nekik, hogy nyerik a háborút. Most ellenséges hajók töltötték be az égboltjukat. A palotában Eric csapata óvatosan haladt át a kiszolgáló folyosókon. Álcájuk tökéletesen működött. A Vicceri annyira meg volt győződve felsőbbrendűségükről, hogy soha nem gondolták volna, hogy az emberek behatolhatnak a fővárosukba. Parancsnoki központ előre, suttogta Sofia. Őrök a bejáratnál. Eric kézjeleket adott a csapatának. Gyakorlott precizitással mozogtak. Az őröket csendben hatástalanították, és a csapat belépett a parancsnoki központba. Bent találtak valamit, amire nem számítottak. Adatfájlok egy végzetes fegyverről. A Vickery császár titokban elrendelte az építését. Ha aktiválják, láncreakciót hozna létre, amely nem csak Vickery Prime-ot, hanem több közeli csillagrendszert is elpusztítana. Figyelmeztetnünk kell a flottát, mondta Eric sürgősen. Lemásolta a fájlokat, miközben csapata biztosította a helységet. A hajthatatlan fedélzetén Reeves admirális megkapta Eric üzenetét. A helyzet hirtelen bonyolultabbá vált. Ha túl erősen nyomják a verkariakat, a császár kétségbeesésében aktiválhatja a fegyvert. Minden hajó tartsa a pozícióját, rendelte Reeves. Ne haladjatok tovább. Az emberi flotta megállította a közeledést, blokkád alakzatot tartva a bolygó körül. A Vickery császár, egy hatalmas alak, Drex néven, a katonai tanácsához szólt. Ha az emberek nem vonulnak vissza, használjuk a vákuum katalizátort, jelentette ki. Szetteletássászára, jobb mindent elpusztítani, mint megadni magunkat alsóbrendű lényeknek. Dratábornok, aki egykor olyan magabiztos volt, most aggódva nézett. Császárom, a fegyver milliárdok saját népünket fogja megölni. Szükséges áldozat, válaszolta hidegen Drex császár. A Vickery birodalom soha nem fog meghajolni az emberek előtt. Amit sem a császár, sem a tábornokai nem tudtak, az volt, hogy Eric csapata eszközöket ültetett el a palotában. Minden szavukat továbbították az emberi flottának. Reeves lehetetlen választás elé nézett. Ha támadást rendel el, a császár aktiválhatja a fegyvert. Ha visszavonul, a Vickery újjáépül, és a háború folytatódik. Uram, mondta a stratégiai tisztje, Russell kapitány engedélyt kér a megközelítésre. Mire gondol? kérdezte Reeves. Azt akarja, hogy közvetlenül a Vickery néphez szóljon. Mondja el nekik az igazságot a háborúról és a fegyverről, amelyet vezetőik használni terveznek. Reeves ezt megfontolta.
Ez egy szerencsejáték volt, de talán az egyetlen módja annak, hogy a háborút milliárdokkal kevesebb halálesettel fejezzék be. Engedélyezve, mondta végül. Lássuk, a verikuri nép bölcsebben, mint a vezetőik. 1 év telt el a háború vége óta. A galaktikus konklávé nagycsarnoka ismét tele volt a galaxis minden részéből érkező képviselőkkel. De a dolgok most nagyon mások voltak. Lisa Daniels, aki egykor katonatiszt volt, most földnagykövete volt a konklávén. Az Earth Defense Fleet kék egyenruháit elegáns diplomáciai köntösök váltották fel. A volt vikari világok újjáépítése a tervezetnél előrébb halad, jelentette a közgyűlésnek. Emberi segítséggel infrastruktúrájuk most 70%-ban helyreállt. A Verari képviselő. Tavok tanácselnök bólintott egyetértően. Az új vikari föderációt képviselte, egy demokratikus kormányt, amely felváltotta a bukott birodalmat. Kevesen jósolhatták volna meg ezt az eredményt, amikor Russell kapitány megtette a kétségbeesett közvetítését a vikari népnek. Bizonyítékot mutatott nekik császáruk tervéről, hogy elpusztítsák saját világukat a megadás helyett. Választ kínált nekik. Folytassák olyan vezetők követését, akik feláldozzák őket, vagy vegyék át az irányítást saját jövőjük felett. A válasz mindenkit meglepett. Egyszerű vikári polgárok rohamozták meg a császári palotát. Elfogták a császárt és tábornokait, mielőtt aktiválhatták volna a végzetes fegyvert. Most 1 évvel később emberek és vikariak dolgoztak egymás mellett. Emberi orvosok kezelték a körri sérülteket. Emberi mérnökök segítettek újjáépíteni az elpusztult városokat. Ugyanaz az elszántság, amely az embereket legyőzhetetlenné tette a háborúban, most arra ösztönözte őket, hogy gyógyítsanak és újjáépítsenek. A találkozó után Daniels nagykövet a konklávé csarnokon kívüli kertekben sétált. Egy fiatal viceri tétován közeledett hozzá. Alig volt felnőtt pikkelyei még ragyogtak a fiatalságtól. Nagykövet, beszélhetek önnel? Kérdezte. Lisa elmosolyodott. Természetesen. Miben segíthetek? A nevem Krell. A szüleimet elvesztettem a háborúban. A fiatal vikuri így szólt. Most egy ember által újjáépített iskolában tanulok. A tanáraim emberek. Az orvosok, akik kezelték a sérüléseimet, emberek voltak. Zavartnak tűnt, ahogy folytatta. Meg kell értenem valamit. Amikor legyőztetek minket, miért nem pusztítottatok el egyszerűen? Megvolt a hatalmatok. Vezetőink ezt tették volna veletek. Lisa óvatosan megfontolta válaszát. Egy ellenség elpusztítása könnyű, Krell. Valamit együtt felépíteni nehezebb, de értékesebb. De megöltük az embereiteket először, ragaszkodott Krell. Igaz, provokáció nélkül támadtunk. Igen, megtettétek, ismerte el Lisa. És mindennel, amink volt, visszacsaptunk. De az emberek fontos dolgot tanultak saját véres történelmükből. Együtt sétáltak el egy tucat világból származó virágzó növények mellett. Az emberek legveszélyesebb fegyvere nem a technológiánk vagy a kitartásunk, magyarázta Lisa. Ez a választásunk, annak eldöntése, hogy mikor ne használjuk az erőszakot, még akkor is, ha megtehetnénk. Krell erre gondolt. A történelem tanárom azt mondta. Az emberek veszélyesek, mert kegyetlenek lehettek, de értékesek, mert irgalmasak. Lisa elmosolyodott. Ez jó megfogalmazás. Átsétáltak a kertben. Reeves admirális immár nyugdíjas, több faj delegáltjaival beszélgetett. Közös védelmi szerződést vitattak meg földdel. Tegyétek az embereket az ellenségeitekké, és megbánjátok, mondta az egyik delegált. De tegyétek őket szövetségeseitekké, és soha nem fogtok félni az agressziótól. Az öreg admirális bólintott, de hozzátette. Csak emlékezzetek, a béke választása pontosan ez. Egy választás, amit naponta hozunk meg. Ahogy a nap lement a konklávé felett, 30 faj képviselője gyűlt össze egy hivatalos vacsorára. Emberek és frieri ültek egymás mellett, egykori ellenségek most egy közös jövő felé dolgoznak. A konklávé szóvivője emelte poharát a világok közötti megértésért. Egy csendes pillanatban Zex professzor megközelítette Lisát. Az idős idegen elégedettnek tűnt. Tudod, mondta, egy új mondás terjed a galaxisban. Köss barátságot az emberekkel, mert ők a legveszélyesebb ellenségek és a legértékesebb szövetségesek az ismert univerzumban. Lisa poharát a barátságra emelte. Aztán a csillagokon át, egykor háború által elpusztított világokon, emberek és vicari dolgoztak együtt valami új felépítésén. Ugyanaz az elszántság, amely halálossá tette az embereket a csatában, most rendkívülivé tette őket a békében. A galaxis legveszélyesebb faja fontos dolgot bizonyított. Az igazi erő nem csak a harcképességében rejlik,
hanem abban is, hogy tudjuk, mikor kell abbahagyni a harcot és elkezdeni. Köszönöm, hogy velem tartottatok a videó végéig. Őszintén hálás vagyok minden egyes pillanatért, amit itt töltöttetek velem. Jelenleg úton vagyunk az első nagy célunk felé, az 1000 feliratkozóhoz. Ha a történeteim akár csak egy kicsit is megérintették a szíveteket, kérlek, támogassatok a feliratkozás gombra kattintva. Minden egyes feliratkozás óriási motivációt jelent számomra, hogy továbbra is írjak, és még értékesebb történeteket hozzak el nektek. Találkozunk a következő videóban.